Jó napot kívánok! Marcai város önkormányzat képviselőtestületének soron kívüli testületi ülését megnyitom. Megállapítom, hogy a képviselőtestület határozatképes, a 11 képviselőtestületi tag közül mind a 11-en jelen vagyunk. Mai képviselőtestületi ülésünk egyetlen napirendi pontja, Belkanad-Velicskó településsel kötendő testvérvárosi megállapodásunk megerősítése. Nagy szeretettel köszöntöm körünkben Petrus Mitkál urat, Belkanad-Velicskó polgármesterét, illetve Csehország magyarországi nagykövetét, Éva Berkova asszonyt. Amikor évekkel ezelőtt elhatároztuk azt, hogy testvérvárosi kapcsolatainkat bővítjük, egy nagyon fontos dolgot elfelejtettem, Lukás László urat körünkben üdvözölni, akinek nagyon nagy szerepe volt a testvérvárosi kapcsolat létrehozásában, illetve azóta is, mint tolmács segíti a munkánkat. Tehát 5 évvel ezelőtt, vagy évekkel ezelőtt, amikor elhatároztuk, hogy a létező a testvérvárosi kapcsolatainkat bővítjük, akkor úgy döntöttünk, hogy Csehország irányában vennénk a számba a lehetőségeket, azért, mert azonos a kultúránk, egy közép-európai térségben élünk, azonos problémákkal szembesülünk, és van egy létező együttműködés a visegrádi országok között. Fordítasz, vagy mondja végig? Megpróbálom. Takže pan starosta nás přivítal a prakticky zjistil, že zastupitelstvo je usnášení shodný a že sešlo v plném počtu 11 zastupitelů a jediným bodem dnešní schůze slavnostní je stvrdit memorandum, které jsme podepsali mezi sebou, mezi obcí Velká nad Veličkou a městem Marcali. Co se týče historie, tak před 5 lety se město rozhodlo, že svoje partnerské vztahy rozšíří a nacílil Českou republiku a výsledkem je právě to memorandum a dnešní stvrzení o té partnerské spolupráci. Ehhez a testvérvárosi kapcsolat létrejöttéhez rengeteg segítséget kaptunk Csehország magyarországi nagykövetségétől, az ott dolgozó Simko Milán úrtól. Velký dík patří velvyslanectví České republiky, kde v té době, když my jsme usilovali o partnerství, pracoval Milan Šimko jako diplomat. És ez az együttműködés oda vezetett, hogy a tavalyi évben az Európai Kulturális Fővárosa Program keretében megvalósuló Nemzetek Fesztiválján csehországi Belkanad-Velicskó diákjai is képviselték Csehországot, és gyakorlatilag el tudott indulni ez az együttműködés közöttünk. A ten samotný začátek je díky programu Festivalu národů, který se uskutečnil v rámci hlavního města evropské kultury Balaton Veszprém loňském roce, kdy jsme mohli přivítat a představitele Velké nad Veličkou, který reprezentoval Českou republiku. Az elmúlt időszakban mindkét képviselőtestület kifejezte azon igényét, hogy szeretnének együttműködni, és ami a legfontosabb, hogy ezt az együttműködést élettel megtölteni. Oba dva zastupitelství podporují tady toto partnerství a naším cílem je, abychom tady ty podepsané dokumenty dostali konkrétní formu spolupráce. És mindezt segíti az, hogy mindkét ország nagykövetsége a testvérvárosi megállapodások aláírásakor részt vett, hiszen Belkanad-Veličkóba Magyarország csehországi nagykövete, itt pedig Csehország magyarországi nagykövete tisztelte meg az aláírási ceremónián.
A co se týče podpory velvyslanectví, tak můžu potvrdit, že když jsme podepisovali memorandum ve Velké nad Veličkou, byl přítomen velvyslanec Maďarské republiky v Česku, pan Andráš Barani, a dnes můžeme přivítat paní velvyslankyni České republiky sloužící v Budapesti. Ezért biztos vagyok benne, hogy a jövőben ez a kapcsolatunk is olyan sikeres lesz, mint a németországi Künzelszóval, vagy az erdélyi Marossévízzel folytatott kapcsolatunk. A jsem přesvědčený, že tady takto partnerství bude mít stejné úspěchy, jak máme s německým partnerským městem a s rumunským partnerským městem. És már szeretném is tájékoztatni a képviselőtestületet, hogy január végén, február elején marcali diákok fognak részt venni egy nemzetközi kézilabda tornán, amit Velká nad Veličkou szerveznek meg. A chtěl bych informovat zastupitele o tom, že první konkrétní spolupráce je, že naši studenti z Marcali se zúčastní mezinárodního házenkářského turnaje koncem ledna, začátkem února, který se bude konat ve Velké nad Veličkou. És ez biztosítja azt, hogy ez a kapcsolat a jövőben is élő lesz, hiszen hogyha a gyermekeink megismerik egymást, kapcsolatot építenek, barátkoznak egymással, akkor biztosan sokáig fogunk együttműködni. Je to jistým způsobem i pojistka té spolupráce, protože když naše děti se vzájemně poznají, tak jsme přesvědčeni, že tato partnerství přetrvá delší dobu. Szeretném megköszönni polgármester úrnak, illetve nagykövetasszonynak, hogy mind a nagykövetség, mind a város végig a testvérvárosi kapcsolat felvétele mellett állt, és létrejöhetett ez az együttműködés. Chtěl bych poděkovat paní velvyslankyni, chtěl bych poděkovat panu starostovi, že stojí za ním zastupitelství, ta práce a že tato partnerství mohlo tímto způsobem uskutečnit. Köszönöm szépen, és felkérlek, hogy valami tájékoztassál te is a gondolataidról valami szépen. Děkuji pěkně a poprosím panu starostu, aby řekl taky svoje myšlenky. Děkuji. Köszönöm. Vážené dámy, vážení pánové, vážení zastupitelé města Marcali, vážený pane starosto, vážená paní velvyslankyně. Tisztelt képviselőtestület, tisztelt nagykövetasszony úr, eskövetasszony, tisztelt polgármester úr, hölgyeim és uraim! Mnohokrát děkuji za pozvání, které je dalším krokem v prohlubování spolupráce mezi městem Marcali a obcí Velká nad Veličkou. Szeretném megköszönni ezt a lehetőséget, hogy itt lehetek, mert ez egy következő lépés a kapcsolataink továbbviteléhez. Myslím si, že můžu s plnou vážností konstatovat, že toto partnerství započalo v srpnu loňského roku, když jsme byli poctěni a mohli jsme vás navštívit. Ez a kapcsolat, amit el tudok mondani, az, hogy tavaly augusztusban megkaptuk a lehetőséget azt, hogy meg tudjuk önöket látogatni először. Za což děkuji především tehdejšímu panu starostovi. Amelyet szeretném megköszönni az akkori polgármester úrnak, aki köztünk van. Navázání této spolupráce mezi Marcali a Velkou nad Veličkou by však nebylo možné bez jednoho člověka. On sice sedí, aby na něj nebylo tolik vidět, ale slyšíte ho, a to je pan Ladislav Lukács. Ennek a kapcsolatnak a létrejöttében nagy szerepet játszott, aki köztünk ül, és az pedig Lukács László. Při té srpnové návštěvě delegace z Velké nad Veličkou jsme se zde domluvili,
že dalším krokem by měl být podpis memoranda mezi Marcaly a Velkou nad Veličkou, ke kterému došlo 21. dubna letošního roku. Amikor itt jártunk augusztusban, akkor eldöntöttük, hogy egy memorandum, egy emlékeztető aláírására kerül sor, amely meg is történt ez éven április 21-én Velká nad Veličkou-ban. Kdy jsme byli poctěni návštěvou z Marcaly u nás ve Velké v čele s tehdejším místostarostou, nyní již panem starostou. Volt alkalmunk találkozni a Marcaly város delegációval, amelyet az akkori alpolgármester, a jelenlegi polgármester Bereck Balázs vezetett. Tak jak už zde bylo vzpomněno, podpisu memoranda se zúčastnil i pan velvyslanec Maďarské republiky v České republice a proto tím správným krokem, a já si toho velmi vážím, že je tady dnes s námi i naše paní velvyslankyně, nebo velvyslankyně z České republiky. Ahogy már ez meg lett említve, a memorandum aláírásánál jelen volt Magyarország csehországi nagykövete, és ezért nagy örömömre szolgál, hogy ezen a aláíráson itt jelen van Čehország magyarországi nagykövete. Já osobně, zastupitelé obce Velká nad Veličkou i naši občané si velice váží této spolupráce, které jsme mohli navázat. Én személyesen és a képviselőtestületünk is nagyra értékelt azt a lehetőséget, hogy a kapcsolatunkat megteremtettük. To, že Velká nad Veličkou a Marcaly, respektive český národ a maďarský národ mají k sobě blízko. Ugyanúgy, mint Marcaly és Velká nad Veličkou, ez érvényes a cseh és a magyar nemzetre, hogy közel állnak egymáshoz. Je potvrzeno tím, že zřizovací listinou nebo u založení obce Velká nad Veličkou ez azzal is bizonyítva van, hogy amikor Velká nad Veličkou megalakult, stála v roce 1228 1228-ban královna Konstancie Uherská a Konstancia magyar királynő volt tehdejší druhá manželka českého krále Přemysla Otakara I. a dcera krále Bély III. Z rodu Arpádovců. A Konstancia magyar királynő Přemysl Otakár, első Přemysl Otakárnak volt a második felesége, és harmadik Béla lánya. Velká nad Veličkou, tak jak už jsem řekl, byla založena v roce 1228. To znamená, že za několik let už budeme slavit 800. výročí od tohoto založení. Ač jsme obec malá, máme necelé 3000 obyvatel, historicky jsme významní a také hrdí. 1228-ban alakult a falu, ennek most lesz nem sokára a 800. évfordulója. Nem vagyunk nagy település, 3000 lélekszámmal, de nagyon büszkék vagyunk arra, hogy ott lehetünk. V průběhu těch našich setkání, když jsme řešili, kterým směrem bychom mohli primárně naše partnerství zaměřit, tak by to měla být oblast kultury a sportu. Amikor találkoztunk és elbeszélgettünk arról, hogy milyenek lehetnek azok a kapcsolatok, tehát elsősorban a kultúra és a sport terén látunk lehetőségeket. A v dubnu letošního roku vaše delegace navštívila jak soutěžní utkání v první celostátní lize mladších dorostenek v házené, tak i tradiční a
v tomto roce již 52. ročník festivalu Mladé Horňácko. A delegáció ott jártakor meglátogatta egyik sport mérkőzésünket, a mi fiatal lányaink első ligás versenyét, és ugyanúgy a Mladé Horňácko, vagyis Fiatal Horňácko, ez a mikrorégiónak a neve, gyermek folklór versenyt, amelynek az 52. évfolyama volt rendezve ez éven. Tak jak již tady zaznělo, na přelomu ledna a února se váš házenkářský celek zúčastní mezinárodního turné ve Velké nad Veličkou, což bude dalším takovým krokem v prohlubování partnerství. És ahogy már itt elhangzott, a itteni diáklányok egy nemzetközi kézilabda versenyen, az itteni csapat vesz részt Velká nad Veličkóban január végén, február elején. Dalším takovým krokem mohou být i následující v létě letošního roku horňácké slavnosti, kterých, pokud se zúčastní alespoň delegace, když ne třeba nějaký folklorní soubor, tak tuto delegaci velice rádi uvítáme. A következő lépés lehetne a kapcsolatunkban a nyár, ahol a horňácké slavnosti, a horňáckói ünnepségek keretén belül nagyon szívesen látnánk Marcali delegációját, vagy, ha volna lehetőség, egy folklór csoportját is. Pokud mi budou síly stačit, budu dělat vše proto, aby dvoustranná spolupráce mezi Marcali a Velkou nad Veličkou pokračovala. Ha erőmből telik, nagyon fogok igyekezni, hogy a továbbiakban ez a kapcsolat folytatódjon. A zároveň mojí snahou bude rozšířit ještě o další státy na bázi V4. És a másik igyekezetem pedig az lesz, hogy ezt a kétoldalú együttműködést kiszélesíteni a V4-es országok kapcsolatára. Protože Velká nad Veličkou má ještě partnerství s polským městem Nový Dvor Gdaňsky. Velká nad Veličkónak van egy hosszabb távú kapcsolata a lengyel Nový Dvor Gdaňski faluval. A zároveň Velká nad Veličkou se nachází na československé hranici, nebo moravskoslovenské hranici. És természetesen Velká nad Veličkó a morva, vagyis cseh-szlovák határon helyezkedik el. Naše spolupráce by z mého pohledu měla být především zaměřena na mladou generaci. Az együttműködés az én elképzelésem szerint elsősorban a fiatal generációt kell, hogy érintse. Aby tato mladá generace nebyla mnohdy ovlivňována negativními sděleními, negativními informacemi z médií. Hogy ez a fiatal generáció ne legyen a negatív információk alapján csak a médiákból informálva. Ale tyto naše národy měly pevné spojenectví bez ohledu na to, která vládní garnitura je zrovna u moci. Mert a mi kapcsolatunk, a két ország kapcsolata bármilyen politikai elképzelései voltak a vezetésnek, mindig jó kapcsolatok voltak. Závěrem mi ještě dovolte jednou poděkovat za pozvání, vyjádřit své přesvědčení, že naše spolupráce bude úspěšná, výborná
a zároveň se trošičku omluvit panu překladateli, ale on to o mě ví, že vždycky ten můj projev je takový, aby se malinko zapotil při překladu. Végezetül is szeretném még egyszer megköszönni a lehetőséget, a meghívást, hogy itt vagyunk, és megköszönni a tolmácsolást, mert a tolmácsom nagyon jól tudja, hogy az én beszédem mindig arra készteti őt, hogy egy kicsit meg is izzadjon. Ještě jednou děkujeme. Még egyszer köszönjük. At least I'm useful. Köszönöm szépen. Dziękuję. Köszönjük szépen. A mai képviselőtestületi ülést akkor bezárom, és mindenkinek azt kívánom, hogy tapasztalja meg, hogy milyen lesz ez a kapcsolat, minél többen vegyünk benne részt, és akinek gyermeke van, az pedig küldje a gyermekét Csehországba, legyen kezen. Děkuji pěkně. Tímto ukončím slavnostní zasedání zastupitelstva a přeji všem, kdo mají děti, aby posílali svoje děti do České republiky. Krásné vánoční svátky všem. Mindenkinek kellemes karácsonyi ünnepeket kívánok.